Sziasztok! Üdvözlöm a kedves hallgatókat és ezúttal a nézőket is. Ez itt a Cirkuszi Krónikák első része. És ezúttal 3 csapatnak is a kapitányi itt vannak velünk. Kérlek, mondjátok el, melyik csapatból jöttetek, és mutatkozzatok be. Borbárok! És hogy hívnak titeket? Borbárok! Várj, melyik csapat? Borbárok! Aj, ez jó lesz. Hogy hívnak? Hogy hívnak és... Eszter. Otrák. Tomi vagyok. Ez az első italod? Szia Tomi! Melyik csapatból érkeztél? Hubikék, sörpikék. Mi vagyunk a sörpök. Sörpök. Papos sörpikék. Hogyan kell ezt az S-betűt? Nem bírom. Sörpök. Papos sörpikék. Sziasztok, én Kapa vagyok, és én a Viagraptor csapatkapitánya vagyok. És miért nem ásó? Akkor már inkább harang. Harang? De azzal nem lehet a földet túrni. Nem baj. De. Na jól van. Én tutulni szeretem. Jó. Podcastbe bármikor vettetek részt? Vagy ez az első alkalom? Csináltunk is. Igen. Na, szóval. Kövessétek az ugyebárt. .hu-t. Én nem. Nem csináltam. Kezdjük el a kérdéseket. Az első kérdés, amit hoztam nektek, az az, hogy mikor alakultatok, illetve hogyan volt-e valami ceremóniája, vagy csak Nem úgy? tudom. Ezt nem tudjuk már. Akkor egy ilyen... És hogy van könnyebb kérdés, hogy milyen híd lennék például. Az majd a végén, ha lesz idő, majd akkor lesznek ilyen kérdések. De melyik? Nagyjából- 2023-ban alapultunk. Igen. Én nem nézzetek, én nem tudom. Megbeszéltük Eszterrel, hogy mind a ketten sonkáztunk külön, és hogy sonkáznánk egybe, de kibasztak miatt a stúdióból. Értem. És ezért mostantól Hálásak vagyunk azóta. nem, ilyen Szív. nem. Ezt Oda Nem. Mi, a Viagraptor az most alakult, csak gólyák vagyunk, pár hete. Úgyhogy igen, igazából ennyi. Hát a sörpök, ez egy nagyon érdekes történet, ami állom, hogy azért vagyunk itt, hogy elmondjam. Hát mi legelőször 2024-ben alakultunk, méghozzá a Réfi kupára. Réfi kupán vettünk részt, mint sörpök. Most vannak olyan emberek, akik előtt Jézus jelenik meg álmukban. Én különleges vagyok ebből a szempontból, mert előttem ez a név jelent meg, hogy mi lehet egy jó Réfi kupa név, Hubikék, sörpikék, és tehát akkor 24-ben alakultunk, de a zászlóra 25-öt könnyebb volt felrajzolni, szóval ott az van. De az kamu. És hogyan lettetek csékák? Tehát, hogy ennek volt valami olyan, hogy megszavaztátok, vagy igazából így jött ki a lépés? Hát mondjad kellek. Nálunk a csoportban én pofáztam a legtöbbet. És amikor oda jutottunk, hogy kell egy csapatkapitány, én nem akartam én egoista lenni, hogy akkor beírom, hogy amúgy én lennék az, hogy eddig is én intéztem mindent, hanem akkor szépen így ilyen jeleket elrejtettem. nincs meg a csapatharmónia. Felfogták, és akkor mondták, hogy legyek én. Érted? Tehát akkor te így vártál, hogy majd azt mondják egyszer, hogy, Majd. hogy én De azt, leszek. hogy megbántam a döntésemet, az egy másik kérdés. És mennyi ideig tartana itt még ráeszméltek? Ja. Mire? Hát. Arra, hogy Tomi a legjobb csapatkapitány számukra. Tomi, te vagy a legjobb Ja, azt nem csapatkapitány. mondta, hogy én vagyok a legjobb. Hajrá, Tom! Ez nem is kell Jövőre mondani, ez ilyen leváltják. egyértelmű. Hát így nagyjából gyorsan felfogták. Igazából le kellett adni a jelentkezési lapot, és nem volt más lehetőségük, mert nálam volt az Ezután a podcast után leváltják. nálam volt a személyigazolvány számú, szóval nem mertek megbasztakodni velem. Hát nálunk ez úgy volt, hogy igazából nem egy izgalmas sztori. Mi így többen a gólyatáborba lettünk jóba, a srácokkal, és hát igazából így tényleg csak így 4-5-en voltunk az elején, így az egész baráti társaságban, aztán így szépen lassan bővültünk. De főleg akikkel így először így hárman jóba lettünk, ők
mi hárman lettünk így a csékák, meg csékáhelyettesek, úgyhogy igazából ennyi. Köszönjük szépen. Mi nem válaszolunk. Jó, de azért... De dőj már hátra. Jó. Mi mind a ketten különböző csapatokba indultunk Sonkán, és akkor úgy voltunk vele, hogy a két társaságnak a jó részét, ezt így összehoznánk, mert mi már régóta... Aljas részét. Úgy volt. Mert mi már régóta jóba vagyunk, meg csináltunk sok mindent együtt, és Ittunk főleg. Aljasodtunk. igen, Trünkasztalon. székkel, Instantban. minden. Alatt. Fölött. Közte. Igen. Be, Lényeg, hogy ki. összekovácsoljuk. Meg. Igen, szóval mi meg így. Össze-vissza. És mi mind a ketten csékák vagyunk, nincsen cséká helyettes, csak egy. És melyik csapatokból alakult a borbárok? Vagy melyik? Hát én ezt tagadom, de voltam regdós. Meg volt a kémcsőcselékes. Igen. Aha. Igen. És ez az arany. Közé. Horda. Igen. Ez a kettő így összeállt, vagy Hát- voltak olyanok, akik... Inkább amúgy így külön csak barátok, és akkor a kettőnknek a baráti társasága vált. Mindenki Egyik. jó fej. Igen, az a jó nálunk, hogy mindenki jóban van mindenkivel. Jó, köszi szépen. Nincs mit. Szívesen. A következő kérdés megint még egy csapattal kapcsolatban lenne, hogy inkább a fán miatt jelentkeztetek a Sonkára, vagy az első helyet céloztátok meg? Mi mindig a fán miatt jelentkeztünk, de mindig csak másodikak lettünk. Most már csak Fánból. fánból öregek vagyunk már. Nagyon. Hát, mi nyerni szeretnénk. De... Ez ilyen lie detektor mutatja, hogy az Ki kell szedni az egész élet. Patrik, ne hallj annyira oda, innen is ugyanúgy hallunk téged. Nem hiszi de el. ha nem nyerünk, akkor tudunk kompromisszumot kötni, megelégszünk egy első hellyel is. Na, tök jó. De Ja. figyelj, Hogy igazából a lesz fán két és a első győzelem nem helyzet, zárja ami ki az lesz? igazából egyet. Mi igazából csak a fánért jelentkeztünk, tudjuk, hogy így nem sok esélyünk van megnyerni ezt, mert nyilván van sok olyan csapat, akik sokkal több tapasztalattal rendelkeznek ezzel kapcsolatban, úgyhogy Ugye? igen. Az öregek. Az öregek. Az öreg. De mi meg már nem bírunk inni. De hogy nem? Mindegy. Te tökre ment a És, vájat, ja, hát az a igazából gyomrom. tényleg szerintem közülünk senki se veszi túl komolyan ezt az egészet, úgyhogy csak fanulunk. És magukkal az előfeladatokkal hogy álltok? Van olyan, Ne hogy magázd. kell? Ki lesz elküldve? És most menjünk erre az oldalra, jó? Most maradj kicsit csendben. Hát mi a forgatásokat azt így ma kezdtük el, illetve holnap fogjuk befejezni. Tervezünk minden előfeladatot megcsinálni egyébként, így nagyjából, a legjobb képességünk szerint. Igen, úgyhogy talán most a hétvégén még kész lesznek az anyagok, aztán majd jövő héten vágás, meg ilyesmik. Én pont a tegnapi napon mentem el lejáratni magamat az Óbudai Egyetemre. Ez melyik előfeladat? Ja, nem, ez csak egy fun fact viccből. Ez ilyen titkos Ez ilyen side quest? Nem, bohócnak öltöztem és kunyeráltam. Nekem be se kell öltözni. Képet csináltam. Ezt tudjuk. Ha haladgatunk, bár azért haladhatnánk gyorsabban is, de a 23. csapattársunk, a ChatGPT, az nagyon keményen dolgozik minden egyes feladatunkon. Remélem megdicséritek az ő segítőt. Megbecsüljük a munkáját, megfizetjük. És akkor itt is fut? Sörváltóban ő kezd. Egy ilyen laptopon kirakjuk, Futsz fel vele a lépcsőn. Igen. Szóval jól haladunk, de haladhatnánk jobban is. Innen is szólok mindenkinek, hogy csináljátok a feladatotokat! Hallottátok? ChatGPT. A kis voice crack. 10/10 a ChatGPT. Mi szintén ma kezdtük el a forgatást, amúgy úgy voltunk vele, hogy így, hogy már nem pontra megyünk, meg fánra, nem csináljuk meg csak azokat az előfeladatokat, amiket mindig is élveztünk, mondjuk a fotócsinálás, ez nálunk mindig ilyen nagy hagyomány volt, hogy elmentünk, és az elején elkezdtünk inni, és a végére már így mindenki nagyon K.O. volt. Végigjártuk a várost. A videókat meg így mindenképp meg akarjuk csinálni, főleg magunknak, mert annyira jó élmény visszanézni ezeket, szóval azokat Emlék. ajánlom mindenkinek, hogy nézzék, meg csinálják, mert jó emlék.
És akkor ezzel kapcsolatban egy gyors kérdés nektek is. Nektek melyik volt a kedvenc feladatotok? Volt-e? Előfeladat? Előfeladat, igen. Hát feladat Nekem a sörváltó. Kedvenc előfeladat, sörváltó? Hát mi csináljuk, nem tudom, kötelező. Eddig még nem volt, de nem rossz. Nekem a motorcsónakozás. Mi? Hát Ezt még én se értem. amikor sorba álltak a lányok, és mindenki csöcsébe bele Ja, üvöltöttem. igen. Azt a motorcsónakozásnak hívod? Hát ilyen előfeladatunk még nincs. De ez is volt. De ez Még volt, de ez volt, volt ez tavaly ilyen előtt volt, emlékszem. visszahozható. Ez. Jövőre visszahozzuk. Amúgy szerintem a Best of Legai az fun lesz, mondjuk még nem csináltuk meg, de így a Jó többi lesz. videóból Az ítélve utolsó egyébként- pillanatos vágás a legjobb élmény Igen, benne. igen. Melyik zenét kaptátok hozzá? Mi a Böröc Rollitól a Szeretemet. Az jó szám, azt szeretem. Igen. Most már mi is kezdjük meg szeretni. De az lesz, hogy miután elkezditek vágni, akkor meg fogjátok utálni. Mert hogyha egy zenét sokszor hallgatsz, miközben vágsz, akkor... Egy De hallgassuk csávó be. fogja vágni, Örömmódon. szóval igazából ő fogja megutálni. Jaj. Nem volt más választása. Amúgy a Best of Legai az igen, ez tényleg egy nagyon... Az igen. Ez határozottan úgy érzem, hogy élvezni fogom. Most akkor én be lehet ilyen trailer dolgokat mondani, ilyen kedvcsináló dolgokat. Mi ugye Irénkétől kaptuk, vagy nem, Majana Rosszállottól elnézést művésznevét kell alkalmazni, a Kisapámot. Ez egy nagyon megható Az a szám. kedvenc szám. És megtaláltuk a csapatban Irénkére legjobban hasonlító emberünket. Bakán Irénkének fog beöltözni. Akkor a kövi kérdés, ezt majd nektek később, mert ti már sonkáztatok, úgyhogy a gólyáktól kérdezném meg ezt, hogy... Sonkáztuk. Nem sonkáztatok? Sonko. Még nem komolyan. Ismerős a hangzása. Jó, tehát a gólyáktól kérdezném, hogy mire számítotok? Akár a saját magatokra nézve, mit számítotok meg a feladatok szempontjából? Hát én csúnya dolgokra számítok egyébként így az információk alapján, úgyhogy, de az biztos, hogy hatalmas élmény lesz. Az majd kiderül, hogy negatív vagy pozitív. Félszpot. Melyik feladattól féltek? Mert ez nekem nagyon úgy hangzik, hogy valami feladat, amitől féltek. Ja, nincs így konkrét Majd feladat, megmondjuk, szerintem mitől igazából kell. csak az 5 napos folyamatos ivás az jól hangzik. Főleg, hogyha még hideg is lesz így március elején, akkor kis. Ti nem féltek semmitől a diktátor. Nem, hát nyilvánvalóan Sokkal fél tőletek. félelmeink vannak. Esetleg túlságosan is nyerünk. Nem. Jó. Nem. Jó, akkor őket legyőzzük, ennyi. Igen, ez a cél. Egyre fogjuk jobban össze. gyűjtöm az ellenségeket. Sokat Rossz akar a ember szarkon, küldtük nem ide. a fark. Nem. Igazából mondom, mi is a fára megyünk elsősorban. Fára. Persze, most már el is hiszem. Fára felmászunk. A fára De nem való vagyok én felmászástól pókember. nagyon félünk. Ezért is jót várok elsősorban. Szerintem amúgy, jaj, mitől félünk. Hát a legeket hallottam, hogy ez egy érdekes feladat lehet. De már arra is készülünk minden. És titeket meg arra kérlek, hogy erre reflektáljatok, hogy ti mint Az mit jelent? Hogy akik már részt vettek, Majd megoldom, jó? akkor ezt ti kérlek reflektáljátok. Nyugi hogy- össze. A legektől jó, ha féltek, de meg lehet oldani kevés hányással is, Szerencsére ha ügyesek vagytok. Kevés A, fasszal is. a kolifutás az szerintem nagyon fun, én még nem hánytam rajta, de sokan igen. Nem indult el. Általában igen. De indultam. Meg hát igen, a sportnap az kellemetlen lesz hidegbe, de kell fürdőköpeny, és akkor meg van oldva. Tökéletes. És Ti már ennyi. készültetek. Mi már tavaly Készültünk, óta én már készen állunk. azóta. Szétmás. Szétmeccs. De ennyi. A többi az laza. Csak inni kell. Hát most ez... Csak 5 napon, Csak megy. 5 napon keresztül. Ez csak megy. Átlag Aki nem szerdai délután, 12 öt napig nappal iszol. gyakorol, azt nem tudja. Jó, kövi kérdésnek, látom, hogy rajtatok is ott van a merch. Csapat merch. Így van. Állj fel, mutasd meg a kamerába. Forog körbe. Úgy. Kapod-e föl ezt, te is körbe szeretnél forogni? Hát Persze, onnan nem hogy- mász. Onnan nem. Minden- Majd rád közelít a kamera. Elég kicsi a Mosolyog hely. bele.
És azt tervezitek, hogy mondjuk nem tudom, bögréket is kiadtok a merch-ből. Abba hányjak bele. Muszáj. Vagy bármilyen, nem tudom, ilyen porcelántányér. Sörpikés babzsák. Porcelántányér. Például. Hát nekünk minden évben szokott Hollóházi, lenni matricánk, mi? azt osztogatjuk szívesen, Yes. amíg van. Meg most akartunk olyan sakkát, amiben így lehet 2 sört berakni, és ez bármikor így szopogatni, Ennek van külön borbárosan. neve? A matricát ráragasztom a WC Annak van külön, papírra nem mindenre. tudom. Van, nem Az a tudjuk. törődés. De most talán olyannal készülünk, mert a fürdőköpenyek már elavultak. Kicsit. Igen, most már Nekem tetszenek, szerintem jó. mamuszra áttérünk. Egy járókeret. Fürdősapka. Úgy az jó. Ti készültök, srácok? Egyébként Most már nem. muszáj lesz. Mi csak a pólóval készülünk. Idén még így nem lőttünk túl a célon. Matricát csináltuk, az jó. Az fun. Lehet cserélni. Homlokára Meg beragasztani a másik. Garfieldos gyűjtőalap. Igen. Csináljátok tényleg egy kis gyűjtőfüzetet, és akkor eladhatjátok, hogy van benne 5 random matrica. És akkor bele kell ragasztatni a kis És akkor ilyen lesznek ilyen videók, mint a Pokémon Cards-nál, hogy egy plusz $5. lehet vele kereskedni. Igen. Tomi, ti? Hát Merch. egyelőre nekünk is a büdzsé pólóra futott összesen, de Faszi 2 napja írt rám, hogy honnan rendeljük a pólót. de igen, vannak terben dolgok. Most így most nem tudom megnevezni dolgot, de az nagyon terve van. Akár nem tudom. Most egy ilyen törpös óvszer, ez menő lehetne, nem? Így mosolyog rád. Mosolyog rád? Miért pont rá? Rámosolyog a Pont lájra, rá. ezt elő se kell venni. Kérdezted meg, milyen zenénk lesz. Csak mondtam. Akkor Ja, igen, olyan őket- Milyen zenénk lesz, Eszter? kimaradtatok. Ö, Ugye? ma lett meg a táncunk. Várjál. Van táncunk most. Már van? Így gyakoroltam mielőtt. Képbe vagy. Mondjad már. Milyen? Na, emlékszel? Tudod, ilyen riszálós. Pitbulltól. Az a Szokimu. Szokimu. Pitbulltól a Szokimu. Az izé. Így Az, Igen. igen, tudod. Pitbull-lal. Pitbull. Felkérjük. Jó, és még egy kérdés lenne hozzátok, hogy van-e bármi ilyen vicces sztori vagy fun fact a csapatotokkal kapcsolatban? Csű. Bármit mondhat. Nekünk nincs. Mi nem vagyunk ilyen vicces. És full komolyan Ezt beszélünk, nem szóval. Szopt ki Gyöngyösi! Igen. Nem tudom, ismeritek a Gyöngyösi. Ádám, De hogy neki ki nagyon kell szopnia. szeretjük, de hát neki muszáj. Ő kiszopja. Ez a fun fact. Hát ez ilyen elég. Hát, hogy így nekiálltunk egyszer a parkban, és felvettünk videóra, mindenki Hát meg ki mondja, hogy szop ki Gyöngyös, megiszi húzóra a piáját, és elküldtük. Isten azt mondta, hogy ez kiraktuk minden lázító. sztoriba, de nem igen, volt. hogy itt összeveszések lesznek, de hát Ádám, ő támogatta az egészet, vele beszéltünk Instán Ő végig, kiszopja. szóval nem volt veszekedés azóta. Igen. Visszahívtak a rókák is, hogy valamikor, mikor Csocsóba dolgoztam, még hogy jöjjek már ki egy Szopki Gyöngyösire. Szóval nincsen harag a csapatok között. Az a lényeg. Majd most lesz. Majd lesz. Igen. Tamás. Bármi? Story, fun fact? Nincs? Kicsi. Hát mi a színválasztásnál, a színválasztásunk egy érdekesen alakult, mi ugye meg fognak lepődni itt az emberek. A Hubi kék, sörpikék, igazából egy Hubi kéket jelent alapból. Tehát milyen világos Tényleg? kék, igen, ugye? Meglepő. Nagyon Tehát milyen világos kék pólót szerettünk volna először, vagy akár sötét kék pólót, de a világos kék pólót elvitték a fröcskösök, a sötét kéket pedig hát a csúzlik választották, és hát ez egy nagyon szép vitába torkolott a csúzlikkal. Egymásnak mémeket küldözgettünk, ilyen síró, akármiket, aztán eljutottunk egészen odaig, hogy már színkódokon vitatkoztunk. És mi lesz a színkódotok? Ez egy RGB. kurva jó kérdés. RGB. Nem megy fejből. RGB-be csináljátok vele, vagy valami komplexebben? Aztán megegyeztünk, és a kék legszebb árnyalatát választottuk, a pirosat. Pirosak Wow. lettünk. Hát egy komplementer szín, teljesen jó. Mit jelent ez a szó? Ha nincs ló, jó a szamár is. Komplementer. Nincs ló, jó a szamár is. Hát,
Nekem most nem jut eszembe semmi Nem jut eszembe sajnos. Kérdés, Ja, ezt majd a kamerában mondjátok, hogy mit üzennétek a többi csapatnak. Végetek. Nem. A Viagraptor Ugye megnyeri, bárpont. meg is kell neki nyerni. Diktátor úr? Fel a kezed kamerában. Okosan tett fel a Kapja be a kezed. csúszli! Hát ez feszültséget szít. Igen. Te mész, szia. No hát, köszi szépen, hogy jöttetek. Mi köszönjük. Köszönjük. Mi nagyon köszönjük, hogy itt lehetünk. Élveztétek? Én mindig szeretek itt lenni, Én is amikor szeretek. beengednek. No hát, köszi szépen, hogy itt voltatok. Ez volt a Cirkuszi Krónikáknak az első része. Sziasztok! Sziasztok. Hallgassátok meg az ugyebárt!